Kedves és aktív nézőm, Kerek Péter joggal háborodik föl, hogy a Budapesten vendégszereplő belgrádi vízilabda csapatot még mindig Partizán Belgrádnak hívják, és ezen a néven beengedik őket. Holott ezek a partizánok terroristák voltak, legyilkoltak több tízezer ártatlan magyart a délvidéken, elüldöztek és kifosztottak, megfosztottak vagyonától még sok-sok ezer bácskai, bánsági, szerémségi, szlavóniai magyar családot. És ezek után, hogy a kommunizmust már mindenütt elítélik, a kommunizmus bűneit ugyanúgy fölemlegetik, mint a nemzeti szocialistákét, ezek után partizán néven szerepelhetnek Budapesten és másutt a világban. Olyan ez, írja jogosan kedves nézőm, mintha a németek Wehrmacht Berlin, Gestapo München vagy Hitlerjugend Köln klubneveket választanának. Vagy mondjuk az afgánok Al-Qaida Kabul és Tálib Herát csapatokat játszatnának. Mi meg budapesti nyilasok néven vennénk részt Tel Avivi tornán. Valóban, magyarok, hogy is van ez? Magyart lehet büntetlenül gyilkolni, kárpótlás nélkül kirabolni, mást nem. Sőt, a gyilkos, a rabló büszkén viselheti nevét. Miért is vagyunk mi a NATO-ban, ha minket mindenki bánthat, zsarolhat? Sőt, amióta az Európai Unióban vagyunk, többet gyaláznak minket, mint valaha, jegyzi meg keserűen Kerek Péter nézőm. Egyetértünk. Ha a NATO és az Unió nem hajlandó szövetségesünk lenni és baráti módon viselkedni, népszavazást kell itthon tartani, kell nekünk két szervezet. Nincs-e itt az ideje, hogy megvalósítsuk végre az 56-os hősök és vértanúk álmát, célját, a szabad, független Magyarországot? Ideje észhez térnünk, amíg végleg ki nem rabolják országunkat, és bele nem rángatnak háborúk láncolatába, egy újabb világháborúba, amely után megint mi fizethetünk. Mert ugye a kommunizmusnak a világon mintegy 100 millió áldozata volt. A nemzeti szocialista Hitler kismiska volt Stalinhoz és a többi globalista, kommunista, nemzetietlen szocialista tömeggyilkoshoz képest. Mégsem vonják őket kérdőre. Ha fizettek is nevetséges kárpótlást, mint szegény nagyanyámnak, az addigra már elhunyt nagyapám 2,5 esztendei szibériai koncentrációs munkatábori pokoljárása után. Kapott nagyanyám valami nevetséges összeget, azt is csak hosszas utánjárás, bürokratikus akadályok ellenére, és sokáig már a csekéke összegnek sem örülhetett. Feleségem nagyapját Stalin kivégeztette, de haláláért senkit kérdőre nem vontak. Még egy lágerőrt sem ítéltek el. Majd mi, bezzeg, fizetünk másoknak, mások bűneiért. Mi, akiket megtizedeltek, tönkretettek, tönkretesznek. Szövetségeseink, vagyis ellenségeink, pontosabban a barátaink, helyesbitek, a rossz akaróink. Egy kedves budakeszi nézőm juttatta el nekem Magyaródi Szabolcs Hamiltoni kanadai magyar író kézikönyvét azok számára, akik segíteni akarják hazájukat és önmagukat. Könyve végén a szerző fölsorolja a világ sorsát és benne a miénket is befolyásoló globális, globalista szervezetek nevét. Nemzetközi Valuta Alap, Világbank, ENSZ, Európai Unió, szabadkőműves páholyok, Bilderberg csoport. Bilderberg csoport, az meg mi fánterem? Valami német építőipari cég talán? Ó, már emlékszem. Hát persze, Bilderberg csoport, ez az a királycsináló hírében álló globalista titkos társaság, amely állítólag eldönti, mely országban ki lehet elnök és miniszterelnök. Én azért önökkel együtt bízom benne, hogy nálunk ez az urnáknál dől majd el, és a választópolgár dönti el. Nem a pesti belvárosi választási központ, amelynek épületét azelőtt egy ávós katona szobra őrizte. Még korábban egy húsvér ávós katona, nem is egy. Csóti Tibor Svédországból írja, hogy mindennapi kenyerévé vált a világpanoráma. Megjegyzi, az elvben határok nélküli Európai Unió olyan határokat von meg, amelyek láthatatlanok, lerombolhatatlanok, mert pénzből valók. Hozzáteszem, az Európai Unió és a NATO sajnos mára az Amerikai Egyesült Államok, sőt Izrael és újabban Oroszország különös trojkájának fogja. Mi több, ezek puszta eszközévé silányult. Csak maga tehet róla, mert maga tehetetlen. De maga nem tehetetlen, kedves néző, hát tegyen róla, hogy ne így legyen.
És végül, kedves néző, a hozzám oly közel álló délvidékről, Bács-Kossuth falváról Nagy Róbert méltatja műsoromat, mondandómat. Elgondolkodtató, nem? Ha egy népet az egész világon utálnak, akkor vajon arról az egész világ tehet csupán? Nézőm kér, ne hagyjam, hogy eltántorítsanak, mert írja, mi igaz magyarok ön mellett vagyunk, és kiállunk ön mellett. Köszönöm. És ahogy az órára nézek, eltelt adásidőnk, pedig ígértem önöknek egy nagyon érdekes politikai nyomozást a karácsonyi detroiti merénylő ügyében, aki ugye az amszterdami repülőtéren pokolgéppel az alsó neműjében, a máskor főleg a muzulmánokkal szemben nagyon szigorú izraeli biztonságiak és a szeptember 11-e óta árgus szemű amerikai titkos ügynökök ellenére kényelmesen följuthatott a gépre. Ha az utasok nem akadályozzák meg, fölrobbantja azt az USA-ban. Meghal majd 300 ártatlan polgár. És ma már Jemen a miénk. Demokratizáljuk, liberalizáljuk, fölszabadítjuk, amíg aztán ők nem szabadítanak fel minket. És abban nem lesz köszönet. Hétfőn ez a témánk, ha csak közben meg nem támadjuk Iránt és Pakisztánt, meg Szíriát, Líbiát, Venezuelát, Bolíviát, Észak-Koreát, San Marinót, a Marsot, a Jupitert, Kínát, Fehér Oroszországot, Kis Oroszországot, Nagy Oroszországot. És Muszkaföldön megint lassan jár majd a postánk, és kezdődik minden előről. De nem folytatom a megtámadandók sorát, mert az kitöltene még egy műsort. Hadüzenet mindenkinek, mindegy kinek, az a biztos. Várom önöket hétfőn este 9:30, viszontlátásra!